coordinates and check out the source of the transmission. All by yourself? Ha! No way. Úgyis egyedül fogok menni, ti is tudjátok. I included Erend and Varl in this briefing via their focuses. I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? Of course it could be a trap. Simán lehet csapda, sőt, szerintem inkább csapda. It's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. Jó. Lehet vele most valamit beszélni? Aloy. That was sneaky of you, patching in Varl and Aaron to our conversation. I am pleased you accepted their help. Is there something you wish to discuss before you depart? Amúgy tényleg jobb ötlet többen oda menni, mert 100, hogy ez valami csapda. Tudom pontosan, hogy hogy állunk. Régi világról. Zero Dawn, Elizabeth. So, Project Zero Dawn. The greatest minds in the world. All working to build the terraforming system while the Pharaoh Plague devoured the planet. What was it like? Personnel worked in rotations at all hours of the day. Resources and technology were secured from across the world. Együttműködött a világ? Hát ez itt kamu. Tehát, hogy oké, hogy mutáns robotok, állatok, minden törzsek, kihalás, újrakezdés, semmiből felépítés, kipusztítás, de az, hogy a világ együttműködjön, az akkora fasság. Itt bukott meg a történet, sajnálom. Ez innentől nem tudom együtt, hát nem. Tehát, hogy nemzetek egymással együttműködjenek, ki van zárva. Ja, nem, ezt nem kajálom be. Minden, ami ebben a játékban van, lehetséges, de ez az egy dolog, ez aztán nem. Jó, elég is volt. Ideje indulni. Hazudsz itt nekem, bazzeg. Tudjuk, hogy csak az amerikaiak építettek, te is... Azt hiszi, átbaszhat. Beszélj Varllal. Amúgy elég jól feljebb ment már az életerünk, hát már majdnem kétszer annyi van, mint az elején. Veressük! Look at us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. Az komoly. Hegymászó legyél. Eren most épült fel egy 3-as bordatörésből, de már mássza a hegyet. Ez a beszéd. Én egy igazi férfi. Mi történt? Aha. Szerencsétlenek. Mi a fasz történt? Sikerült megsebezniük? Ott vérzett valami. Varl, see if there's anything over there. On it.
We'll check out the battlefield. Ugye ők a Zenit, ő, az a csaj, az a Zenitből van. Ez fix. Ott meg látok egy ládát. Várjál, ne menj oda nélkülem. Ezt a ládát hadd nézzem meg. Almost didn't make it. Holttest? Menjünk biztosra, hogy holttest. Whatever the rebels did, it took down our shield. Valahogy leverték a pajzsát. Azt a kurva. I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith Crunch had? under my boots. It looked like she can make it come and go at will, but it's gone now. Yeah. Well, go do your thing. I'll wait here. De ezt amúgy a többiek is tudnák csinálni, nem? Jó, mondjuk ők annyira nem értenek hozzá, mint én. Ez egy ilyen, ez az ő lidércik, ugye? Visszaszerzés. Célpont visszaszerzés. Hoppá, akkor lehet, hogy mégse ők küldték a jelet, hanem tényleg a Gaia része. Minek nem tudom most a nevét. Ez egy használható fegyver. És ezt hogy választom le? Már nem tudom leválasztani? Aha. Hogyha ezt leválasztom, akkor tudom használni darálásra. Verbena. Mit vizsgáljak még át? Ez a váll? Aha. Ha. Van egy ilyen leválasztott minigun. Tűpuska. Az mi? Azt hittem csirke. Mit vizsgáljak még rajtuk? Most tényleg nem tudom, mit vizsgáljak még itt. Elég hideg van idefent. Hát, Eren, bazd meg, ezt már említetted. És én is érzem, egyébként. De legalább kurva szépen meg van csinálva, hogy futok a hóba. Már megérte ide jönni. Nem értem, mi van még itt, amit át kéne vizsgálni amúgy. Honnan lőtték azt a nagy nyílpuskával azt a dolgot? Innen? I shouldn't leave yet. Not until I'm done looking around. Mit akarsz még, hogy körülnézzek? Mit nézzek még? Ott fönn. Aha, onnan lőtték a nyílpuskát. Hát nem vettem észre, bocsi. Elnézést mindenkitől, aki itt nézte a szenvedésemet. Nem láttam, hogy itt ez a szar. Mi van? Akkor ne nyújj hozzá. Meg kell várni, míg lehűl. Ő egy lázadó? Oszerám.
Looks like he was sending data on the weapons somewhere else. Adatokat küldött a fegyverre. Ott is van valami. Ezek sokáig itt voltak. Itt táboroztak a lázadók. Na, visszamegyünk Erendhez, de nem akárhogyan. Hello. Mindent tudok róluk. Anyjuk nevét, életkor, tajszám, mindent kiderítettem. Azért, hogy tesztelessék a fegyvert. Ja, hát valahogy hatástalanították. Valahogy hatástalanították a páncélját. I've known tinkers that do that. Do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress. If it blew up. Felrobbant, de igazából működött. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing you said could be here? Eleuthia? Eleuthia. Ő lesz az szerintem. Come on, let's go talk to Varl. Varl az valami izénál áll itt. Barlang bejáratnál. Mi van? Mit látsz? Hú. Valami befúrta magát a hegybe. Whatever it was, it must have been powerful. That Zenith the rebels killed was looking for something called the asset. The asset. But my guess is it's somewhere down there. All right, so we head down. Erend, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. És hogy jövünk vissza? Tehát, hogy oké, hogy most ott lemegyünk, és szar... beüt a szar. Itt lemegyünk. Itt vissza is tudunk jönni? Oké. Azt hittem, ez ilyen lecsúszós dolog. There's some kind of old world ruin down here. You said the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Imádom. Ez az ejtőernyőzés csak az vagy kicsit lassú. Annyi pénzünk van már. Looks like some kind of data center. You might be able to access the facility systems from that console. I've never seen a transmitter like this before. Megsemmisítette önmagát a jeladó. De a jelet akkor ez adta ki? Valószínűleg már nincs itt, amit mi keresünk. Legalábbis van egy olyan érzésem. Aha. So Eleuthia's gone? If it was ever here, then probably. Ezt gondoltam. Then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. Gondoltam, hogy már nem lesz itt. So, exploring another far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Egyelőre nincsenek itt gyilkos gépek. Egyelőre nincs itt semmi, amit felrobbantatok. Ezt azért ne felejtsük ki a beszélgetésből, hogy ez csak egy átmeneti állapot, és bármikor beleütközhetünk valamibe, amit tudok robbantgatni, vagy ami nagy. Ectogenic chambers. Like the ones I saw inside a Zero Dawn cradle facility. This place keeps on going. Remember when I told you I was made, not born? This is how. A machine that makes a person. This place is huge.
Some kind of storage room, maybe. If it is, somehow the Zenith couldn't find it. The control console to access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Oh, let's find out. Itt kéne lennie. Ugye? Those look like ectogenic chambers. There must be hundreds of them. Why would Far Zenith need Code. so many? They traded Add meg a Cell Zero kódot. Dawn for a copy of the Apollo database. So these were extras. Maybe. Milyen kódot adjak meg? Hát, pörögnek számok. Na várjál? Azt a This will mocskos be ég. my stash when I need it. Ezt tudom basztatni? Azon az a baj, hogy váltakoznak a számok. Három számjegy. Hogy követ a váll, mint egy jó kiskutya. Azon mindig 8-as volt, nem? Azon ott van egy állandó 8-as. Azon is, ugyanazok. Ezek ugyanazokat mutatják. Hol lehet a kód? Ez a szoba, ez tök fölösleges volt ide bejönni. Egy számító. Vár. Ennyi róla az info. Biztonságos hozzáférési pont. Fázik a karakter amúgy. Az a baj, hogy 4 izé van, és 3 jegyű a kód. Find this in my stash later. Jaj, ne. Szerintem beestem valahol, onnan nem lehet kijönni.
Add meg a kódot. Hát könnyű az megmondani, hogy adjam meg a kódot. Miért lehet ide felmászni így? And 36 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. Megvan. Az a szám, amit kaptunk a jellel együtt. Az mi volt? Nem emlékszem, de az lesz az. 200 valami volt. Nem emlékszem. 200 valamennyi volt. Containers in storage. Please enter the container. Maybe this one. Nem. Mi volt? 200 mennyi volt az? Nem emlékszem. Nem emlékszem arra a rohadt számra. Mi volt az a rohadt szám?
236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. How about this? Empty again. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. Okay, let's try this. Nothing. What about that number in the distress signal? 236 containers Igen, in azt akarom. storage. Mi volt az? Please enter the container number you'd like to retrieve. Tudok vele beszélni? Tudok várlal beszélni? Mi volt a kód? $236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. Maybe this one. Nothing. Mi volt a kód? Nem emlékszem. Valahol tuti, hogy meg kéne lennie. ...237. $236 containers in storage. Please enter the De 236 van csak. Vagy nem? Ezek szerint nem. Ebben egy halott van. Ez a Sobek? Nem, ez a klónja. Ez egy klón. Egy a sok közül, mert van több. Aloy. It's you. Vála nem érti. De nem is kell neki, szegény. Skin's like ice. Must have cut this from her head. But why? Az egy robotpók. Egy mini robotpók. Hello, Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. Náluk van, elvitték. But at least they don't have the Gaia kernel to merge them with. Miért nincs náluk a Gaia kernel? Ja, mert itt van a másik is. You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. Good night and good luck. So She's still alive. we need to get her back to... Oh, nem. Hagyjuk a faszba, szerintem menjünk. Fly? Aloy? Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those spectral things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. I'll protect her. Oké.
I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl and the clone. Készülj a csatára. Hol lesz a csata? Igen. Jó, készülünk a csatára. Here it comes! Ooh, ugly one, aren't you? Annyira nem hatotta meg. Aha, a sav tetszik neki. I should scan that thing. See if it has any weak spots. A sav. A savat kedveli. Ezzel nem megyek sokra. Stealth-es, féltékos vagyok. Most nem látom. És nem kéne neki. This thing's quick. Savasat kéne letenni még. Hogy lőttem át ott? Aha. A sav az árt neki. Savasat csinálunk még. Ez nagyon jól működik egyelőre. Berobbantottam a saját csapdámat. Hát ez nagyon jó. Mi a pöcsöm történik velem? Mi történik? Nesze sav! Te kis szar! Kapta! There. Are you okay, Aloy? Yeah, I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is clear. Jó, savat nem szeretik. Mondjuk ezt a izéval is. Szkennerrel is megcsinálhattam volna. Up top and deal with that other Spectre. I just hope Aaron stays in cover. Ugye a fókusz az megmondja, hogy mire érzékeny, micsoda.
Úgyhogy meg tudtam volna nézni is, hogy savra az. Erend! And the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. Beszorította I'm almost there. a lidérc. Miért hívják lidércnek? Én a polipgecinek hívnám, vagy valami ilyesminek. Szerintem sokkal találóbb névre. I gotta get to Erend. Űrpolip, mondjuk. Az egy találóbb név lenne. Erend, I'm here. Watch out. That thing Ez egy... down the center. nem egy... Stay put. I'll see what I can do. The second you need me, I'm there. Hát inkább lidérc már. Spectre's not budging from that spot. I might be able to sneak up on it if I stay out of its line of fire. It's got some kind of shield up. I need to sneak around behind it. It'll be a tough fight if I take that thing head on. A heavy weapon. That could help. Aha, ez még jó, hogy itt van. Ezt hogy tudom leszálasztani innen? Ez hatásos lesz szerintem. Ez ennyi volt? Mindegy, nem rossz. És mire... Sav. Sav ez is. Nincs több savas dolgom. Aha. Esetleg itt valami. Ezt nem akartam meginni. Ez kicsoda? Erend? Hello? Ez mi? Ezt nem tudom, honnan esett ez a vadász, ez a savas dolog? Savas vessző. Nagyon kapja. Ez mi? Nem ezt használtam még. Sima nyilvesszőt próbálnak használni. Aha. Kösz! Ad, Erend, ad, savas nyílt vissza. Hallod, Erend, mekkora gát? Adjál lőszert, adjál lőszert. Nem találtam el minden, az volt a probléma. Erend, adja baszki a lőszert. Add. Add. Elég menő amúgy a kalapácsa Erendnek. Ez a beszéd.
Pedig most jött volna a heavy. Szerintem kifényít, nem most már? Azt a picsa! Ideje volt, baszki! She's you. Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Yeah. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. If I can figure out how that thing works, maybe the Zenith won't be so invincible after all. Na most már kihűlt a fegyver, meg tudjuk nézni. Hú, baszki. No. De erről ennyit. Hoppá, de ott van egy diszkógömb, azt még nézzük meg. Well, it's better than nothing. Ma esti bulira jó lesz. Most mi? I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. Ja, hogy egyből vissza is hozott? If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. I should check on the clone too. Varl, where's our guest? Na, előbb beszéljünk Gaiával. Okay. Welcome back. Aloy, I see we have a new guest. Igen, van egy új vendégünk. Én vagyok az. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped a Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zeniths. A moment, I will scan it. Ez egy TIE Fighternek a közepe. By combining the results with data from Nem, ez az a gyakorló labda, amivel a Jedik gyakoroltak. Nem, mert az fehér volt. Zenith technológia. Did the explosion corrupt the data? És olyasmi. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Ez egy ilyen önmegsemmisítő mechanizmus volt. That is my conclusion as well. Silence, valószínűleg. Well, it was worth a shot. But that's not all. Silence egy igazi pöcs. Along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The two remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Az a baj, Right. One problem at a time. hogy ez elpocsékolt idő volt egyébként akkor. Before I head back out there. Yes. She retreated to the maintenance corridor directly below us. Varl is with her. Right. Na jó, beszélünk akkor magunkkal is még. Thanks, Gaia. Hol van? Ja, itt erre. Oké. A pincébe levitte? Úristen, mit művel itt a klónommal? Vál. Hova tetted? Hol van? Lebotorkált ide? I'll talk to her. Hello? A picsába, ez most Hello? valahol bújik, késsel a kezébe. It's
It's Beta, right? My name's Aloy. Nincs jól. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. Elvonási I don't szindróma. understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Valami csippet Anything that can help? szedtek ki A fejből. little focus to spare. It's primitive, but I can make it work. Yeah. És adtunk neki egy SD kártyát? Booting up. Ja nem, egy izét adtunk neki. Organitot. So, Aloy, I suppose you want information about you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. Who are Guessing you? they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so Aha. descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves. Az a bolygó, amire a Farzanit elmenekült. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? Hogy mi? How can they still be alive? They don't even look... What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments and technological implants. And you, does that mean that... Ők nem a leszármazottai az eredeti embereknek, ők maguk az emberek. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, also that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. Szóval, azok, akik a Farzanitesek voltak és elmenekültek egy másik bolygóra, azok most vissza akarnak jönni, mert az a bolygó, ahova elmenekültek, lakhatatlanná vált, és ezek nem az ő leszármazottaik, az eredeti program kitalálói, hanem ők maguk csak génkezeléseken, meg minden szaron estek át. Ennyi röviden, tömören. How did you escape the Zeniths? Before the Hades Proving Lab, I never thought I'd get away from them. Even if I were to run, I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help me. Csak azért, mert én vagyok te meg én. És mennyi van belőlünk? You said you were born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. Hogy nőtt fel ilyen gyorsan? Must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her. Vagy ő most fiatalabb, mint mi? Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. Valószínűleg. So we're dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric, he's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. Azt a kurva. Menekülési lehetőség, archívum. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eleuthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, only one of the Zeniths would go with me. The one the rebels killed, outside the facility. Bena's dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it.
But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eleuthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. Ő írta át, And the Gaia root kernel? I told them I hogy could úgy, hogy capture csak Eleuthia faster if I 236 had it with konténert me. mondjon be, pedig 237 volt. És ugye az volt a kódja, amit nekünk be kellett írni. Az zavart meg engem is. Engem is majdnem átkúrt. Zenith bázis már nincs, nem? You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. Ja, itt a Földön is van egy. Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported inside of a Spectre drone. I couldn't see anything outside. But I did overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine wars. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit, plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. Aha. Szóval lehet, hogy ők csak az ilyen felfedezők, meg ilyen kutatók, és valójában kurva sokan vannak még. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated Természeti that it was katasztrófa. an extrasolar object or a cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. Korona The Zeniths kitörés. never told you any Na details. bazd meg. They said the only thing that mattered was that they survived. Úgy járunk, mint a zenitesek? First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age too. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Faro purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge just out of reach must have been frustrating. All right, I think that's enough for now. Do you A Zenith tervét wanna come pontosan jól upstairs, tudjuk. or- So how long? You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaius powerful enough to absorb Hephaestus. What? Mondjuk nem biztos, hogy ezt olyan jó ötlet neki elmondani. Gaius still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location. Of course not. Jó van, mi faszt You idegeskedsz didn't even know van. who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Calm down. Kurva sokat segített eddig amúgy. So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. Nem amúgy. And given your state of progress, expertise Abban, hogy akadályozza a Zenitet abban, amit akarnak, abban jó sokat segített, de ez, hogy pánikol, meg vergődik. Okay. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Jó, Her injury's egész not jól that ment. bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual.
I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. So I guess we won't be making use of Silent's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. Srácok, mára ennyi. But I can't let it distract me. Ez a 6 óra, ez azért komoly volt. Főleg úgy, hogy még... Szerintem még tanulok majd kicsit. Köszi szépen mindenkinek, aki beugrott, benézett. Szóval köszi szépen mindenkinek, aki beugrott, vagy benézett, vagy meg beírt chatre dolgokat, meg ilyenek. Ja, holnap folytatjuk szerintem innen. De még meglátjuk, ki fogom tenni Instára nyilván, kövessetek be ott, hogyha érdekel, hogy mi lesz. Ja. És mára ennyi, köszi szépen mindenkinek a figyelmet. Remélem szórakoztató volt arra az időre, amit együtt töltöttünk. Ja. Köszi szépen, srácok. Sziasztok. Srácok és lányok esetleg. Meg mindenféle más. Tehát, hogy aki amit akar, jó? Tehát mindenkinek köszönöm szépen. Köszi. Sziasztok. Hello. Hello. Sziasztok. Hello.